Jézusom, azért ide most kipakoltunk rengetegféle ételt. Általánosságban azért azt szoktuk csinálni mi akvaristák, akik csak úgy tartunk benne az akváriumban garnélát, hogy fogjuk magunkat, bemegyünk az első kereskedésbe, és akkor veszünk mondjuk egyfajta dobozos tápot a garnéláknak. De hát itt rengetegféle van, és azt látom, hogy rengeteg mindenre jó. Mutasd már meg, hogy miért kell egyáltalán ennyi? Természetesen nincsen szükség ennyiféle garnélatápra. Alapvetően egy akváriumban, tehát hogyha megveszitek a garnélákat, egy kezdőcsapatot betelepítettek az akváriumba, az mondjuk legyen 10-20 fős csapat, ott nem feltétlenül szükséges még az etetés. Ők fognak találni maguknak biofilmet, növényi maradványokat. Alapvetően egy garnéla mivel táplálkozik? Elhullott növényi maradványokkal, elhullott állati maradványokkal táplálkozik egy garnéla. És természetesen ezekre épülnek ezek a garnéla eleségek is, amiket lehet kapni mesterségesen előállított garnéla eleségeket. Ezért is hasznosak egyébként az akváriumban a garnélák, mert mindent összeszednek és mindent elpucolnak. Tényleg olyanok, mint ugyanaz a kategória, mint a csiga, hogy egyszerűen fogják és kitisztítják az akváriumból az összes szennyeződést. Amit pedig ők termelnek, az szinte semmi. Így van, igen. Hogyha egy nagyobb létszámú garnéla csapatunk van, akkor már szóba jöhet az etetés, és tehát szükséges az etetés egy nagyobb létszámnál. Alapvetően itt is lehet követni azt az utat, hogy minél több természetes eleséget adjunk nekik. Vannak a kifejezetten garnéla eleségek, vannak olyan stickek, a stickről majd vágunk be egy képet, hogy is néz ki a garnéla táp stick. Vannak olyan eleségek, amik kifejezetten természetes alapanyag, csak természetes, 100%-os természetes alapanyagból készülnek. Lehet adni nekik, tehát ugyanúgy, ahogy adhatjátok nekik forrázva spenótot, az ugyanúgy megtalálható stick formában, az eperfa levél, a diólevél, a moringa, meg még sorolhatnám, hogy hányféle ilyen természetes eleség van, akár csak az utifű, a csallán, ugye ezeket mind természetesen magát a levelet is tudod adni a garnélának, és ugyanúgy megtalálható stick formában is. Aztán utána azon is el lehet gondolkodni, hogy valamilyen komplett garnélatápot adjunk a kis kedvenceinknek. Itt most nagyon sokfélét hoztam. Természetesen most is ki szeretném hangsúlyozni, nem csak ezekkel a garnéla eleségekkel lehet sikeresen garnélát tartani, ezek csak példaértékűek. Tehát itt szintén nagy neves tajvani tenyésztőknek a termékeit hoztam már többek között, illetve német prémium garnélatápokat is, tehát ezek nélkül is lehet ugyanúgy sikeresen garnélát tartani. Kicsivel több esélyünk van, hogyha jó eleséget kapnak, jó vízben vannak, akkor valószínűleg azért nagyobb eséllyel fognak szaporodni, és sokkal jobban fogják magukat érezni a környezetükben is. Azt mondjuk azért hozzátenném, hogy mondjuk egy ilyen X2, én ezt a feketét adom a garnéláimnak. Most egy ilyen csomag, nekem a 3 akváriumban legalább fél évig elég, ha nem tovább. Tehát most, hogyha azt nézzük, hogy lehet, hogy az egyik táp, ami kevesebb összetevőben áll, vagy nem annyira komplexebb, mint mondjuk ez a táp, kevesebbe kerül, de olyan hosszú ideig elég egy ilyen, hogy igazából megéri megvenni egy kicsivel a drágábbat, a minőségibbet, mert a garnéláinkat tényleg sokkal, de sokkal szebbek lesznek, sokkal jobban fognak szaporodni. Már mondtam az egyik videómban is, hogy nálam nem szaporodtak a CRS garnélák, és ugyanúgy Péter kérdeztem meg, hogy mi lehet ott a probléma. Teljes tápokat váltottunk, tehát én is az X2-t használom, akkor ezekből használok. Igen, a természetes tápokat. A Timának kezdtem el használni a tápjait, és hihetetlen mennyiségű garnélám lett, majd itt a háttérben egyébként majd látni is fogjátok, az egyik fénykép az én akváriumomban készült, és ott a CRS-eknek az evését láthatjátok, már rengeteg van benne, tehát folyamatosan szaporodik, és ez mind az ételnek köszönhető, az étel minőségének köszönhető. A garnélák etetésénél azért oda kell figyelni arra, hogy milyen ételeket adunk nekik, mert például van egy természetes folyamat, a vedlési folyamat, amikor nő a garnéla, utána vedlik, és ezt a vedlést elő lehet segíteni megfelelő táplálékkal is. A vedlés, hogyha nem folyik le rendesen, az akár a garnélának a halálához is vezethet, ezért érdemes például olyan táplálékokat választani, ami elősegíti akár a vedlést is, de van olyan táplálék, ami mondjuk a szaporodást segíti elő. Erről tudsz beszélni most egy kicsikét? Persze, igen. Tehát a vedlés már
ott kezdődik, van megfelelő vízünk. Tehát megfelelő keménységgel rendelkezik az aeróvízünk, vagy az akváriumvízünk. Tehát ezért is fontos az, hogy mondjuk ne egy 2 GH keménységű vízben tartsunk garnélákat, vagy lágyvizes garnélákat, tehát nekik is valamilyen szinten kell a keménység. Mint ahogy említettük, ezekben a kifejezetten garnélás visszasózó termékekben van valamilyen szinten ásványi anyag, ami ezt a vedlést szintén segíti. Természetesen ennélkül is le fognak tudni valószínűleg vedleni a garnéláink, ez csak egy kis plusz segítséget jelentett, hogyha garnélás visszasózó port használunk, vagy például ásványi anyag tartalmú terméket. Egyébként a vedlésre, tehát az ásványi anyagok pótlására nagyon-nagyon jó dolog például a csalán vagy a moringa. Tehát ezek mind olyan természetes táplálékok, például tehát a csalánt bárki tud szerintem szedni egy félreesőbb helyen, ahol esetleg nincs annyi autó, nincs annyi szennyezés. Leforrázza otthon, és az nyugodtan mehet a garnéláknak. Ugyanúgy persze ez a csalán megtalálható stick formában. A moringa, tehát a moringa levél is megtalálható természetes formájában, illetve stick formában is megtalálható a moringa. Ezek egyébként nagyon-nagyon kedvező árutermékek, tehát itt szintén nem a több ezer vagy akár 10 000 forintos kategóriára kell gondolni. Ezen kívül vannak még kifejezetten vedléssegítő termékek, akár van ilyen, a Tima termékcsaládnak is van vedléssegítő, vagy a Glassgarten termékcsaládnak is van vedléssegítő ásványi anyag tartalmú elesége. A színmegtartáshoz is van valami, amit ajánlasz? Alapvetően, hogyha megfelelő táplálékot kap a garnélánk, megfelelő az akváriumnak a paraméterei megfelelőek, jól érzi magát az akváriumba, akkor igazából nincsen szükség semmiféle színerősítő vagy színfokozó táplálékra, de hogyha valaki egy ilyen plusz szeretne adni a garnéláinak, akkor természetesen arra is van lehetőség. Itt például a Timának a színfokozó tápjait hoztam megmutatni. Tehát ezekről fontos azt tudni, hogy tehát egy kék garnélából a piros nem fog pirosat csinálni. Tehát ez mindig a meglévő pigmenteket fogja erősíteni, tehát egy gyenge garnélából nem fog nagyon jó telítettségű garnélát csinálni. Ez egy apró pici kis plusz, amit lehet használni, tehát ez úgymond szabályos, ér ilyet használni. Rosszabb nem lesz tőle a helyzet, viszont valószínűleg azért egy kicsit teltebbek lesznek a garnéláink, egészségesebb lesz a szín, és alapvetően ezek egy általános elséget is tartalmaznak, tehát mondjuk ezek a színfokozók mind a basic eleségre épülnek. Tehát ez a blue pasta és a red pasta mind a basic pasztára épül. Tehát maga a basic az lényegében akkor egy alapkaja, és akkor ahhoz még hozzáadnak valamilyen adalékot? Így van, igen. Természetes alapanyagú színfokozókat, tehát itt nem arról van szó, hogy mesterségesen bármilyen színt varázsoljunk a garnéláinknak. Tehát itt mindig a meglévő pigmenteket egy picit erősítik ezek a színfokozó tápok. Tehát visszatérve egyébként az ásványanyagokhoz megtaláltam, pont egy ilyet hoztam el, ez a Tima Care paszta, ez például egy ásványanyag tartalmú. Tehát ez ásványanyag tartalmú. Így van. Igen, tehát ásványanyagot esetleg tudunk még pótolni. Ez egyébként ilyen szinten a csigáknak is jó, mert ugye a csiga is egyből rámegy, és a lágyvízben sokszor kifehéredik a csigaház, akkor ez végül is nekik is ad egy ilyen kis visszapótlást? Így van, igen. Egyébként vannak kifejezetten csiga eleségek is. Itt van például egy Glassgarten termék, ez kifejezetten csigáknak, ebbe azért van bőven ásványanyag nekik. És ez a vízkémiára egyébként kihat? Nem, semmilyenképpen sem. Tehát nem fog, semmilyen paraméter nem változik tőle. Hoztál még itt szárított leveleket, ezekkel hogy kell bánni? Ezek a természetes eleségek mind a garnéláink egészségéhez, közérzetéhez járulnak hozzá. Tehát ez egy katappalevél, ez guavalevél, ez banánlevél, és ezek ugye mind természetes eleségek. Igazából a legtöbb garnélatenyésztőnél ilyen levelek folyton vannak bent az akváriumban, tehát egy minimális csersavat bocsájtanak ki, amivel esetleg a pH-t is egy kicsit lejjebb húzzák, bár azért ahhoz kell bőven beszórni levelet, hogy ez megtörténjen. Tapasztalataim alapján a vizet nem színezik el, tehát hogyha egy-egy levelet bedobunk egy akváriumba, tehát egy ilyen normál méretű levelet beledobunk egy 30 literes akváriumba, attól nem lesz barna az akváriumunk vize, semmit nem fogunk rajta észrevenni. Általában a katappa, a dió, guavalevél vagy a banánlevél, ezeket forrázni is lehet. Én nem szoktam leforrázni, esetleg csak egy nagyon rövid kis fertőtlenítő forrázás, mert úgy gondolom, hogy nem kellene belőle kifőzni az anyagot. Ezt meddig kell benne hagyni a vízben? Ezt nyugodtan benne hagyhatod, amíg el nem fogy? Igen. Általában 2-3 nap alatt
felpuhul, és akkor már neki tudnak állni a garnélák. Lényegében ez egy állandó táplálék neki. Most, hogyha én otthon szeretnék, mondjuk van diófám, és a diófának a levelét bele akarom dobni, akkor azt le kell szárítanom előtte, vagy úgy, hogy vagy csak forrázzam le, és akkor beledobhatom az akváriumba? Nem, a diófa levelet jobb előtte leszedni. Én nagyon sok diófa levelet használok. Még zölden szedem le, amikor biztosan látom, hogy egészséges a levél. Egyébként a legtöbb hasonló levelet azt mondják, hogy sokkal jobb leszedni tehát már szárazan. Én úgy tapasztalom, hogy a diófáknál van egy betegség, tehát ahogyan halad előre a dió az érési időszakban, általában mindig valamilyen kis kórokozó vagy feketedés megjelenik a levélen. Én nem tudom, én ezt nem szívesen adom nekik, ezért én a kezdeti fázisban, amikor a lehető legegészségesebbek a zöld levelek, akkor szedem le a zöld leveleket, és kiszárítom. És akkor a csallálevelet pedig nyugodtan rakhatom be? Persze, tehát csallálevelet nyugodtan zölden lehet szedni, és menót levelet is, saláta levelet. Amik így azonnal bekerülnek az akváriumba, szinte ahogy a nyers levél, annál kell figyelni arra, hogy mikor vegyem ki, vagy az is maradhat benne? Mondjuk egy csallálevelet, hogyha nézzünk, akkor egy-két nap után elkezd barnulni, tehát hogyha nem fogyasztják el, akkor érdemes kiszedni. Bele rohad akkor így a vízbe. Van, igen. Látok még itt ilyen, ezeket nagyon szeretem, soha nem használtam, mármint látványban nagyon szeretem ezeket a pálcikákat. Sok fényképen és videón láttam, hogy ez így le van szúrva a talajba, és akkor erre így felmásznak a garnélák, és végül is egy ilyen garnéla torony lesz. Ez micsoda? Lényegében ez ugyanolyan táplálékot tartalmaz, mint bármelyik másik eleség. Tehát ez például alga, tehát ez például egy sima spirulinás pálcika. Nagyon sokféle létezik belőle. Igazából ezek a pálcikák látvány elemként szolgálhatnak, tehát igazából jó ránézni az akváriumra, amikor van egy garnéla tornyunk, hogy a szabaddal éljek. Tehát ez igazából egy plusz eleség, egy kiegészítő eleség. Szerintem azt még jó lenne megcsinálni, hogy most is bekerül ez a 20 darab garnéla, hogy ennek milyen ételt adhatok, és hogy milyen mennyiséget. Hogy összetudnánk-e most itt válogatni esetleg mondjuk hogy ezt adja hétfőn, ezt mondjuk kedden, amiben változatosan is tudom adni az eleséget, és hogy lássam azt, hogy ennek a 20 darab garnélának mennyi eleség kell, mert általánosságban a kezdők túletetik az akváriumot, mint a halaknál, a garnéláknál, vagy bármilyen élőlénynél, mindig többet adnak a kelleténél. Most van itt rengetegféle kaja, úgyhogy ezen be tudjuk mutatni, hozok is egy üvegtálat, és akkor ebbe az üvegtálba rakjunk már vele egy-két féle ételt, meg is tudjuk mutatni mondjuk, hogy mi a stick, meg az összes több ilyen alakot. Jó. Úgy gondolom, hogy szükség lenne egy komplett garnélatápra, így most az itteniek közül választunk egy komplett garnélatápot, mondjuk ez legyen egy X2. Ez az X2, ez azért nálam tényleg egy olyan étel, ezt berakom az akváriumba, mint a csáskák. Egyből lerohanják az etetőtálat, olyan helyekre jönnek elő, meg annyi garnéla, amennyit még az életemben nem láttam. Ilyen alakja van egyébként az eleségnek, és nagyon könnyen törhető, nagyon könnyen tudjuk porciózni a szükséges mennyiséget. Kezdjük ott, hogy egy 10-20 fős garnéla csapatnak nincsen túl sok eleségre szüksége. Úgy gondolom, hogy egy ekkora kis darab bőven elegendő egy etetésre egy 30 fős garnéla csapatnak. Az nagyon fontos, hogy egy órán belül fogyasszák el az eleséget. Tehát ez egy alaptár. Így van, ez egy komplett táp, igen. Használjunk mondjuk egy természetes eleséget, mondjuk ez legyen egy spenót, stick, és akkor itt már is látjuk a garnéla sticket. Ez is belefér egy etetésbe? Mondjuk ez a 2, ez már mehetne így egy napra? Nem, tehát egy napra egy ekkora kis eleséget javasolnék egyébként egy ilyen 20-30 darab garnélának. Tehát nagyon fontos, hogy ne tessük őket túl, és egy órán belül fogyasztják el azt, amit adunk nekik. Tehát mondjuk a spenótból ennyit adnék nekik. Minden nap már, tehát nem minden nap, de hát az etetések alkalmával mindig másikféle tápot adjunk nekik, úgy gondolom. Hát így tudod változatosan etetni őket. Mondjuk egy 30 fős garnéla csapatot természetesen nem kell minden nap etetni, hogyha 2-3 naponta adsz nekik eleséget, az bőven elegendő, és körülbelül ez az a mennyiség, amennyit el tudnak fogyasztani egy óra alatt. Tehát mondjuk ezt adod nekik hétfőn, a spenótot adod nekik szerdán, tehát hogy 1-2 nap kihagyással, és akkor mondjuk lehet nekik adni esetleg egy színfokozó garnélapasztát, vagy mondjuk egy ásványanyag tartalmú garnélapasztát, legyen ez a Timaker, és akkor már is mutatnám, hogy néz ki a Timaker garnélapaszta. Tehát a garnélapaszta
az egy... Ezt így mutatom így is. Ez nem por, hanem egy Ez paszta, igen. A pasztából én egy ilyen kis borsó, ugye durva illata van. borsóhoz hasonló gyurmát szoktam beadni a garnéláknak, és ez még mindig az az adag, ami egyszeri etetésre egy 30 fős garnéla csapatnak. Még lehet, hogy egy kicsit túl is lőttem a célon. A garnéla pasztával érdemes vigyázni, mert ahogyan elkezdik enni a garnélák, úgy egyből elkezd egy ilyen kis táplálékfelhő kialakulni az akváriumba, és viszi az áramlat egyébként ezt a pasztát. Azért is jó, mert így akár a legkisebb garnélák is tudnak belőle táplálkozni, az akvárium akár másik szegletében is, de pontosan ezért is kell vele vigyázni, hiszen nagyon könnyen létrejöhet a túletetés. Tehát nagyon sok táplálék maradhat az akváriumban, amit nem fogyasztanak el. Tehát akkor most meg volt egy alaptápunk, van egy természetes és egy paszta. Én még a Timának az egyik tápját azt nagyon szeretem adni, mert kicsike kis darabokból áll ez az a táp. Ebből egy milyen mennyiséget kell beleadni, mondjuk egy ilyen, egy napi? Így van, igen, tehát azért ez tökéletes. Ez a Timag Revid, egyébként ez kifejezetten a szaporodásra való kiegészítő táplálék. Természetesen, tehát ezt sem úgy kell képzelni, hogyha eddig nem akartak szaporodni a garnéláid, és hogyha ezt adod nekik, akkor biztosan fognak, tehát természetesen ehhez megfelelő környezet is szükséges. Például a Zsolti nálad egy olyan helyzet volt, hogy nem akartak szaporodni a garnélák, stagnáltak, és egy teljes étrendcserével ezt megoldottuk. Igen, a környezetre mondtad, hogy az úgy rendben van, csak ha az étkezésükre kell jobban odafigyelni. Mondjuk én lehet, hogy egy kicsikét túl is etetem akkor a garnéláimat, mert én mondjuk körülbelül ennek a kétszeresét szoktam beadni az akváriumba ebből a Timából. A lényeg mindig az, hogy egy órán belül fogyasszák el. Hát nagyjából annyi időt el is tűnik. Meg igazából a halaim is rájárnak. Amint beadom ezeket az ételeket, például a neonhal, a nagy akváriumomban, ott egyből rámegy a garnéla kajára, azt szépen szemezgeti. Főleg azokat a termékeket, ami fehérje dúsabb. Természetesen a napi, 2 napi, 3 napi etetés mellett nyugodtan lehet nekik egy-egy levél, ami állandó táplálékot biztosít. Ezek az eleségek, a természetes eleség is azért nagyon jó, mert tehát magát a levelet is tudják fogyasztani, vagy akár biofilm is kialakul rajta, amit szintén tudnak legelészni. Azért sem szabad túletetni a garnélákat, hogy az akváriumodat tisztán tartsák, mert egyszerűen leszoknak róla. Tehát igaz, hogy a garnéla az állandóan megy, csápol és eszik, tehát ott nincs az, hogy jól lakott, megáll az evésben, és akkor lefekszik, ledől a sarokba aludni, ez folyamatosan eszik, de sokkal jobban kivárják azt, amikor megkaphatják mondjuk ezeket a kajákat. Ha az ételekkel te túletetsz, akkor nem fogják olyan mértékben elfogyasztani mondjuk az akváriumodban kialakult algákat. Igen, tehát maga a táplálás az először csak kiegészítésként szolgál. Amikor még csak kevés garnélád van az akváriumban, akkor az, hogy te külön adsz nekik bármilyen táplálékot, az csak egy kiegészítés. Amikor már esetleg egy felszaporodott állományod van, 50, 100, 200, 300 fős csapattal, ott azért már elég komoly mennyiségű tápra szükséged van. Összegezve úgy fejezném be, hogy maga a garnélák etetése először csak kiegészítésként szolgál egy kisebb létszámú csapatnál, és később, ahogyan növekszik a garnéláid létszáma, úgy már egyre szükségesebbé válik az, hogy akár naponta, 2 naponta etessél. Rengeteg mindenről beszéltünk a garnélákkal kapcsolatban, és nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, elhoztad őket, és ennyi mindent elhoztál, és beszélhettünk ezekről a dolgokról. Szerintem hasznos és fontos a kezdő akvaristák számára is, hogy megismerjék azt, hogy nem csak azok a termékek léteznek, például mondjuk etetés szempontjából, amit a legelső halasboltban megtalálsz, vannak sokkal jobbak, minőségi termékek, amiket érdemes megismerni és adni a kis kedvenceidnek. Köszönöm szépen a meghívást, Zsolti. Nagyon örülök, hogy össze tudtuk végre hozni ezt a beszélgetést. És ahogy mondtad, én is úgy gondolom, hogy nyitni kell a garnélás társadalomnak az új termékek irányába, és ez még semmi a nagyvilág sok-sok termékek közül, amit érdemes egyébként kipróbálni. Ha további kérdések merülnek fel benned, látogassatok el mind a 2 Facebook csoportjába, az egyik az a Hungarian Shrimp Club, a másik pedig az akvarisztika kezdőknek, az pedig a mi csoportunk. Péter mind a 2-ben benne van, mind a 2-nél látja a kérdéseket, hogyha felmerülne benned bármi a garnélákkal kapcsolatban, ez legyen az etetés, a tartású, a berendezési tárgyaik, bármi, tehát nyugodtan kérdezzetek, a kérdések által fog fejlődni majd a többi tagunk is, úgyhogy látogassatok el mind a 2-nek a
Facebook oldalára. Iratkozzatok fel a YouTube csatornára is, Péter is hamarosan elkezdi a YouTube csatornájának az építését, és rengeteg jó videót fogtok találni a garnélászással kapcsolatban. Remélem most nem spoilereztem el valamit. Nem, semmiképpen. Ahogyan Zsolti mondta, igen, iratkozzatok fel először is. Igazából itt most csak nagyon felületesen érintettük a garnélás témát. Ha bármi kérdésetek van, akkor szívesen válaszolunk. Sziasztok! Sziasztok! Hallgamentes mindenkinek!